45. 45. 45. U kinu. A moziban. A moziban. Želimo u kino. Moziba akarunk menni. Moziba akarunk menni. Danas igra dobar film. Ma egy jó film lesz. Ma egy jó film lesz. Film je sasvim nov. A film teljesen új. A film teljesen új. Gdje je blagajna? Hol van a pénztár? Hol van a pénztár? Ima li još slobodnih mjesta? Vannak még szabad helyek? Vannak még szabad helyek? Koliko koštaju ulaznice? Mennyibe kerülnek a jegyek? Mennyibe kerülnek a jegyek? Kada počinje prikazivanje? Mikor kezdődik az előadás? Mikor kezdődik az előadás? Koliko traje film? Meddig tart a film? Meddig tart a film? Mogu li se rezervirati karte? Lehet foglalni jegyeket? Lehet foglalni jegyeket? Htjela bih sjediti otraga. Hátul szeretnék ülni. Hátul szeretnék ülni. Htjela bih sjediti naprijed. Elöl szeretnék ülni. Elöl szeretnék ülni. Htjela bih sjediti u sredini. Középen szeretnék ülni. Középen szeretnék ülni. Film je bio napet. Izgalmas film volt. Izgalmas film volt. Film nije bio dosadan. A film nem volt unalmas. A film nem volt unalmas. Ali knjiga je bila bolja od filma. De a könyv a filmhez képest jobb volt. De a könyv a filmhez képest jobb volt. Kakva je bila glazba? Milyen volt a zene? Milyen volt a zene? Kakvi su bili glumci? Milyenek voltak a színészek? Milyenek voltak a színészek? Je li imao titlove na engleskom jeziku? Volt angol felirat? Volt angol felirat?